Szeretettel köszöntünk mindenkit a neves napon, és ennek szimbolikája is van, egyértelmű, nem csak azért, mert Szent Istvánnak van közeg a váromhoz, ahogy történelemből tudjuk, hanem azért is, mert pár évvel ezelőtt Szénási tanáró Ármát megálmodtuk, és a Palatinusza-nek akkor a alelnöke volt Széri Attila, és a testület jogoltával a javaslatomra elfogadta azt, hogy legyen egy Szent István szobrunk. És Szent Istvántól is azt tanultuk, hogy azt kell keresnünk, ami minket összeköt, és nem az, ami minket szétválaszt. És mint bizonyára tudják, az idei önkormányzati választásokra Komárom városához a KÉD és az MKP jelölő képviselői és a párttagja megpróbálták azt megkeresni, hogy minket össze minket, és nem azon gondolkodtunk, hogy mi válaszolunk. Ennek a több hetes tárgyalásnak még nem az eredményét, még nem a végeredményét szeretnénk jelenteni, mindenféleképpen tájékoztatni szeretnénk önöket arról, hogy ezek a tárgyalások elsősorban az itt élőkről szóltak, a programokról szóltak, elvekről szóltak, és Isten igazából elmondhatom mindenki nevében, hogy egyetlen egy személyi kérdést oldottunk ebben a történetben és ezekben a hetekben, az pedig a polgármester jelölt úr személye. El kell mondani azt is, hogy természetesen azt is, hogy mind a két pártnak még azt az egyességet, ami talán elmondhatunk, 90%-ra tetőalá van jelenleg hozva, és már csak tényleg bizonyos kicsinséget kell cizellálni, annak ellenére hogy mindig kicsinségben van elmúltatva az ördög. Ennek ellenére ez a két pártnak azt a megegyezést, amit a mai napig tető alá tudtuk hozni, meg kell még bizonyos szervének szavazni. És utána, hogyha ez a szavazás megtörtént, gondolom augusztus hónap vége felé, akkor szeptemberben mondhatjuk ki a definitív A-t és B-t, amikor alá tudjuk írni a koalíciós szerződést. Ha minden jól megy, és minden úgy megy, ahogy szeretnénk, és mindenki betartja a játékszabályokat, akkor ez szeptember első hetében reményeink szerint meg is fog történni. Ennek ellenére, mivel a sajtó nyilvánosság rendkívül figyelemmel kísért az eseményeket, és MKP-s barátainkat és minket is szinte naponta kérdeztek, hogy mi van, hogy van és mint van, ezért úgy gondoltuk ezzel a szimbolikus napon. Elmondhatjuk azt, hogy ha minden úgy megy, ahogy reményeink szerint fog menni, akkor szeptemberben aláírjuk azt a szerződést, amely azt fogja tartalmazni, hogy közös polgármesterjelölttel, közös listával indul a két párt a novemberi önkormányzati választásokon Komárom városában, és a két párt polgármesterjelöltje, közös polgármesterje akkor Széri Attila lesz. Át is adom a szót. Köszönöm szépen a szót. Ahogy előttem Bastonák Tibor is elmondta, ez a nap, augusztus 25-a jelentős szimbolikával bír, hiszen Szent István királyunk annak idején pontosan tudva azt, hogy ha kimarad az akkori politika fő áramlataiból, és nem veszi föl a keresztséget, akkor, és az ország nem válik keresztényé, és nem mennek egyetlen egy irányba, ami annak idején a nyugati keresztény világot jelentette, akkor valószínűleg fölmocsorodnak ebben a harcba. Mi is úgy gondoljuk, hogy a felvidéki magyarság, és ezen belül Komárom, ha nem tud egy irányba menni, az itteni magyarok nem tudnak összefogni, akkor sajnos fölmocsorodunk. Látjuk azt, hogy az elmúlt évnek a történései, az elmúlt 4 év vezetése nem váltotta be azokat az ígéreteket, amit nekik tulajdonítottak. Sokkal fontosabb az, hogy most ezt az egységet megteremtsük. Az egység megteremtése mindenképpen két irányba kell, hogy megtörténjen. Az egyik a közös polgármester kiválasztása, illetve a közös polgármester jelölt kiválasztása, és azon belül van egy nagyon fontos dolog, hogy a testület irányítható legyen, vagyis egy listán indul a két párt. Nagyon fontosnak látjuk azt, hogy a polgármester mögött legyen egy megfelelő politikai erő, aki a döntéshozatalnál segíti a munkáját.
ennek a munkának és ennek a kiválasztási rendszernek a kicsúcsosodása lesz szeptemberben. Most viszont szeretnénk bejelenteni azt, hogy megegyeztünk a legfontosabb pontokban. Természetesen vár ránk egy másik szintű munka, vagyis a tagságnak részünkről el kell fogadni ezt a megegyezést, illetve a híd részéről is még adminisztratív feladatok várnak a dokumentum aláírására. Ha ez megtörténik, akkor reményeink szerint szeptember első hetében megtörténhet a dokumentum aláírása, amire nagy szeretettel várjuk majd önöket is. Azt hiszük, hogy ennyi volt körülbelül, amit el szeretnénk volna mondani eme jelentős napon, és ha természetesen vannak kérdéseink, azokat nagyon szívesen várjuk, és igyekszünk megválaszolni.